Na, ez Isten. Ez befagyott. Jó, oké. Befagy be! Basz meg. Sziasztok, én Kocka Hunner vagyok, és itt van velem Gameplant. Na, 3, 2. Sziasztok emberek, itt Gameplant 01, és itt van velem. Kocka Hunner. És mind a ketten videózunk, tulajdonképpen. Yeah. És akkor most hova menjünk? Egyáltalán te hol vagy? Az a izé. Na hol vagy? Mondjad már. De nincsen flashlight-om. Ja. NORAD Military Base-nél vagy? Jó! Perc. Ok. Remélem azért addig nem támadják meg szegénykét. Na jó van. Azt hiszem, hogy eléggé kezd világos lenni. Egyrészt a fényerőt felvettem. Nagyon sötét van. Ja. Itt vagyok. A NORAD Military Base-nél vagy? Ott vagyok, ahol az előbb is. A NORAD Military Base? Igen. Akkor menjél le az egyes úton. Hogy lehet kikapcsolni ezt a szar voice chatet, vagy mi ez? Nem voice chat. Veszek, vagy mi ez a chat? Hogy lehet kikapcsolni? Ezt ne kapcsold ki. Enter. De most nincsen zseblámpán, sem, nem mindegy. Mondtam, hogy nem kapsz, ha meghalsz. Na. És most meg én fagytam ki. Na, ja nem. Csak... És akkor hol találkozzunk, vagy mi? Boulder City-nél így átvágunk így a egész Hol? városon. Jó van? Hol? Mész le NORAD Military Base-nél azon az úton, ugye? Találkozzunk már itt az egyes izénél, vagy hol van ez? Frostspine-nál, vagy hol? Mi? Jó, figyelj, Boulder City-nek a közepénél találkozunk. De hát ott egy csomó zombi van, azt mondtad. Jó, na, és mi van? Tudsz lopakodni, vagy sem? Még miért van fű az aszfalton? Miért van fű az aszfalton? Akkor itt most nem szabad szaladni? Nem nagyon szabadna, csak akkor, hogyha nincsen zombi közelben. Zombi közelbe. De olyan túlos, hogy itt a játék, hogy nem is látok semmit. Tehát. Tudod, escape, beállítások, fényerő. Már fúra fel van véve, és még most se látok semmit. Én már igen. Úristen, amikor ütök egyet, akkor lemegy az FPS-em. De durva. Hát ez itt nem jó. Nem baj, van egy ilyen négyem. Jó neked. Amúgy én nem veszem most. Akkor ne vegyed. Én 30 percet fog. Hogy az neve, hogy Niki? Nem Nike, Niki. Igen. Azért mert, hogy a reklámért na. Azért, hogy nekik Nike táskájuk legyen a játékban, azért nekik fizetnie kellett volna a Nike-nak, meg minden egyik izének, hogy na, az. Osszos úr. Vagyok. Hát ezt itt nagyon sokat kell lesz azért, hogy elérjek Boulder Cityhez. Remélem van valami katonád, vagy valami, igaz? Micsodám? Van valami katonád. Igen, van egy Makizashi. Makizashi. Megfogod, lefekszel Y-nal és ütsz egyet. Igen. Észreveszed? Bum, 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 te lőre tudod. Jaj, már vágom, hogy így nem vesznek észre a zombik, ugye? Hogy? Hogyha egy Y-ba vagyok. Aha. De mondjuk, hogyha kontrollt is nyomod, akkor sem annyira. Nem tudom, hogy lassabb. Mert nem látom, hogy vannak-e zombik. Az úton vannak zombik. Na néha szoktak. Még hála Istennek, még most egyel se találkoztam. Írtak nekem, hogy meg fogunk erőszakolni. Kit? Engem. Neked írtak?
Ja. És miért? Mert hogy proximity-ben írtam, az meg az, hogyha a 50 méteres körzetemben vannak emberkék, akkor azok látják. Aha. Jó, Szerintem megnézték, hogy van-e admin 50 kilométeres közöttem belül. És amúgy a zombik ilyen sakinámmal, vagy mi ez körülbelül hány ütésbe halnak meg? hát mivel nincsen célkereszt, ezért kicsivel feltebb kéne ütnöd, és akkor kb. Úgy 5. Úgy elemlámpával is, szóval... elemlámpával is lehet ütni. Azt tudom. Csak a múltkor ez úgy nem jött össze. Dik, ennyi idő alatt... De engem megerőszakolnak a zombik, mire hallod én Jé, ott egy emberke. De durva. Amúgy, hogyha itt a mapot gyorsan előveszem, akkor nincsenek zombik, tehát akkor nekem leáll a játék, vagy? Nem. Nem? Egy kicsit lopakodni kéne, mert itt ez egy nagyon nyílt terep, és nem akarom, hogy észrevegyenek. Fussál, buzi. Ki? Itt egy gyerek. Nem kéne. Elfogyasztok egy energiaitalt. 2 zacskó chipset, az cső. De jó, kedvettek is mászlista. Akkor nekem most itt majd, ha arra felállok, akkor arra fele kell ezt mennem, vagy mi? Igen, csak. Ja, arra Hülye voltam. Hát? Meghaltál? A rohadt életbe, kis... Ja, mindegy, rálőttem egyet velem 4-jel, amiben 100 sztárom van, de most már csak 81. Nem, 82-ből lett 81, egyet rálőttem, és így visszalőtt engem. Hülye voltam, mert pazaroltam. Viszont a sprintem az elfogyott. Valaki lövöldözik. Én a Whitestone Mountain-nál vagyok. Én meg még mindig szinte majdnem Norad Militarinál, itt már eljöttem a kis kereszteződésbe, ahol le lehet fordulni Builder Cityhez vagy hova. Jó, hát akkor majdnem kb. Ugyanott tartom. Mondjuk nem is csodálom ilyen nagy teren, vagy téren vagy mi. Hallod? Állítólag 2-szer akkora az egész, mint maga a Daisy. És mit nem mondjak, én elhiszem. Amúgy nagyon faszol ez azért. Júj, beküldtek a csibat. Ne, mi ez? Nem akarok meghalni. Na, azért. Menjél vissza! Visszamenjél! Vagy a hülye játék? Na azért. Nem, mert most jó fele megyek. Na, oké. Abban nem nagyon akarok összefutni zombival. Egyik most le kell vágni, mert van itt egy vágó út, csak nem akarok összetalálkozni zombival, mert azért eléggé kezdő vagyok még itt. Viszont most nincs kajám sem, meg semmi. Nem hagyod, hogy megüssön téged, tudod, csak ennyi, hogy ütögeted egyfolytába, akkor nem fog tudni téged megütni. Na gyere! Miért téged megtámadtak a zombik? Há! Jó, hogy én még nem találkoztam egyel se. Viszont már láttam a City-t. Már nem vagyok olyan messze. Ja, nem, ez csak ilyen egyes izé. Én megijedtem. Ez nem tudom, hogy micsoda, de valami épületet látok. Gyerek, vadászpuskával lövöldözik, hát beszarok, hülye. Bár akkor értem, hogyha nem talál semmilyen közelharci fegyver. Annyira imádom, így rá van írva a táskára, hogy Miki. Az enyémre az, hogy Kolumbia. Viszont szerintem elkezdek én is videózni. 3, 2, 1. Sziasztok emberek, Game.01, itt van velem Kocka Hunner, és ez pedig a Warzi, azaz a Hunzi, magyarosított változata. És tört, ingyenes.
Igen. Elég alfa. Igen, az... És annyi lenne igazából, hogy most itt keressük egymást kockával, és itt majd látjátok a térképen, itt a Builder City-be fogunk majd találkozni. Valószínűleg, hogy ha eljutunk odáig. Ha én nem ragadok le itt egyáltalán. Jaj, találtam neki egy kalapot. Engem már egyszer ezt a Karimat megölte egy zombi, és várni kellett közé 9 percet, és most ezt nem nagyon akarom. Hogy az úgy betörténjen, vagy megtörténjen, vagy mit hát tudom én. hogyha újat kezdesz, akkor még alapfegyokkal is, alappizékkel is kezdesz. Találtam neki egy kis pisztolyt. Nekem? Jaja. Ó, thanks. Egyenesen 13 töltényel. Húha, az nagyon komoly. Abban én örülök, hogy lehet pisztolyom. Úgyhogy ha elfogy a töltényem, akkor kidobja, vagy micsoda? Nem. Keresik-e hozzá tárat? És akkor úgy tudod használni, érted? Ja, értem. Jó, csak ennyire voltam kíváncsi, hogy nem dobja el. Igen, azért még látszik, hogy eléggé alfa az egész játék, mert azért akkor is bead hangokat, amikor nem itt a csávó, de... És így az Y-nal lehet feküdni. Ja, kontrollal googolni és a többi. Ja. És néha benne van a lába a betonba, de ez a vajon titeket. Amúgy lesz nappal is? Mi? Nappal. Há, várni kell, kb. Hajnal 3-ig. Oké. Akkor gondolom kevesebbé jönnek a zombik, nem? Vagy ez, hogy kevesebbé. Majd, hogy elégnek a napon, vagy mit tudom én, vagy... Nem. Vagy kevesebb spawnol, vagy... Épp az, hogy nappal spawnolnak többen. Igen, akkor fussunk hozzá. Fussunk, mert a Tesco-ba leárazás van. Színes film. Igen, mondom. Igen. Jaj, bazd meg, megijedtem. A Team Fabulous. Vagy Team Fabulous csoportba lehet majd jelentkezni, csak még ezt nem csináltam egy metal baseball ütőt. Az jobb, mint ez azért? Hát szerintem igen, de majd mindjárt megnézem neked. Makizashi. Hát ja. Majomzacskó, makizacsi. Istenem. Olyan. Ó, ma mindjárt itt járok az egyes, milyen? Én már mindjárt ráfordulok Builder City-re. Jó, neked. Én még itt ennél az egyesnél járok, látod a mapot? Vagy a mapnál nézzét? Ott a városban lesznek ennél az egyes városnál, vagy mi ez? Jaja, Az nem jó. Ne! Mi ez? Ne! Francok! Jó, sziasztok!